Hello, srácok, itt Orsabál, The Binding of Isaac, Community Remix. És Isaac, akivel rég játszottam, és nagyon várom már, hogy legyen egy jó Isaac kör. Be kéne állítanom előbb a hangerőt. Így. De valószínűleg ti ezt a videóban nem észrevettétek. Csak a fülhallgatómon változtatja a hangerőt. És nagyon kíváncsi vagyok, hogy mit sikerül ma Isaac-kel összehozni. Ugye az előző Ádámos kör egész jó lett, sőt nagyon-nagyon jó lett, várakozásokat messze felülmúlta. Legalábbis a részemről támasztott várakozásokat. Ezt te meglátjuk, hogy ma hogy mint lesz. Videó az első boss, akinek örülünk, mert nem Femi. És azért első itemnek a Cube of Meat nem szokott túl jó lenni. Igazából egy health buff-pal a legideálisabb kezdeni, azt hiszem. Tök mindegy, hogy melyik karakter vagy, talán Maggie a kivétel. Eltalált egyszer, az egyik pókja nem különösebben számít, első szint ugye. Itt még nincs hatással az ördög szobánkra. Egy new pentagram, special. És jobb, mint egy health buff. De ennél fogva még egyelőre ott marad. Jaj, ne. Ne, mindegy. És az alma? Hát nyilván a kockát nem fogom rá lecserélni. Ezzel azt hiszem, hogy egyet értetek ti is. Ahogy nézem, nem fogunk találni Soul Heartot. Legalábbis nem túl valószínű, hogyha a körszomban nincsen. Pedig nagyon-nagyon jól jönne. Gapi feje, na hát ez generálom újra inkább. Jobban is elsülhetett volna. Lényegében még így is szerintem jobban megérte, mint hogyha az almát generálom újra. 3 centes első Secret Roomtól nem vagyok túlzottan elájulva. Most már nagyon-nagyon közeledik a Rebirth, nagyon várom és nagyon izgatott vagyok. Azt hiszem, hogy azzal is várható legalább egy 2 évig tartó Let's Play. Jó, még nem, nincs 2 éves a csatorna, bőven nincs, sőt másfél csak, vagy még annyi se. De szerintem balra első, hogy a Rebirth 2 évig fog legalább tartani. Míg ugye még flashes Isaac-eket is ígértem közben, custom challenge-ek formájában. De az csak ritkább fog jelentkezni. Na, még 8 centet kéne találnom a bolthoz. Ha ez bad trip, akkor komoly bajban vagyunk, úgyhogy nem tolom el egyelőre. Book of Sin dobhat nice soul heartot. És dobott is. Megnyugodtam. Lehet, hogy összejönne még egy reroll, de nem kockáztatom meg azt, hogy... Szóval nem kockáztatom meg azt, hogy a ördögszobát ne tudjam rerollolni, bár most, hogy látom, hogy Gördi Junior a bosszunk, kicsit elbizonytalanodtam azzal kapcsolatban, hogy lesz egyáltalán ördögszoba. Bár eddig egész tűrhetően megy. És mondom, van egy soul heartunk a Book of Sin-ből, ami nagyon fontos úgy tűnik. És ez mentette meg az ördögszobánkat. Milyen apróságokon múlik néha ez a játék. Kétharmad gapi, legalább. Tudom, az előző részben is gapivá váltam, tudom, hogy lehet, hogy picit unalmas. Higgyétek el, válnék én Lokivá vagy Maxé, hogyha rajtam múlna. De ez sajnos nem így működik. Annak nem néztem utána, hogy a Maxos itemek vannak-e... lett volna még egy reroll amúgy, szóval vannak-e... az item... room item poolon kívül máshol is, például az angyalnál.
Lehet, hogy érdemes lenne megnézem, és akkor egy kört arra szentelni, hogy nem viszek el ördög itemeket és az angyalszobákat részesítem előnyben. Köszönöm a Tinted Rockot. Nagy mászni van, ahol lehetne 8 cent a Secret Roomban. Ami nem itt van. Ó, már voltam a Secret Roomban. Tényleg. Ezt a blamát. Na mindegy, akkor ahogy nézem, ennyi volt ez a szint. Pageant Boy, hogyha az egyik nickel lenne, akkor meg lenne a 15 cent, hanem akkor pont 14 van, és én nagyon ideges leszek, és az is vagyok. Bár van még egy láda. Van még egy láda, ami azt jelenti, hogy akár meg lehet a 15 cent. És a Super Secret Room is egyúttal. Utóbbi nem lett meg, előbbi viszont igen. Egy irány a bolt. Térkép. Jó, azzal én boldog vagyok. Nem egy habit, de ezzel együtt is tud segíteni. Most már szívesen toltam el a pirulát. Ha települsz és I'm Error Room adok, tökéletes. A bad trip annyira nem nagy gáz most. Egy sem volt, mert bad gas volt, de ezzel is tudok együtt élni. Nos, majdnem megvan megint a 15 cent. Ez pontosan 4 kéne hozzá. És kéne még egy kulcs is. Ezen a szinten valószínűleg nem fogunk ördögszobát kapni, de ha kapunk, akkor jó esélye, már is gapik vagyunk. Hellóka, majd veled is törődöm később. Igen, katakombákon vagyunk, és igen, nem örülök neki. Azt hiszem, érthető okokból. Ki nem állhatom a katakombákat. Au. Összintén szóval elég kevés életerünk van, úgyhogy annyira nem kéne szórnom nagy lelkesedéssel. Hirtelen megijedtem, hogy kapunk egy Jokert. Igazán boldogabb lettem volna, a Two of Hearts nem sokat jelent számunkra. Oké. Oké. Pentagram és Magic Mushroom. Azt hiszem, majdnem a legjobb special item a item roomból és a legjobb special item a bossból. Lehet, hogy meg kellett volna várnom a szint végét, hogy fölvegyem a Magic Mushroomot. Nem azért, mert special vagy ilyesmi, mondom, már van egy, akkor teljesen mindegy, hanem azért, mert mondjuk, hogyha bosstól ellopom az ördög itemet, és meghalok, akkor utána 2 életerővel élednék újra effektíve, tehát jobban is járhattam volna. De nem különösebben zavar, hogy nem így tettem. Meg az sem különösebben zavar, hogy Cube of Meat-et fogunk kapni, nem kifejezetten ülök neki, de most már ott tartunk, hogy hogy egyrészt van életerőnk is viszonylag sok, ahhoz képest, hogy nihilizedünk volt, van elég damage-ünk, úgyhogy most már jöhet az Orbital, és jöhetett volna az ördögszoba is, de nem jött. Ahogy nézem, nem túl valószínű, hogy 5 centet össze tudok még szedni. Úgyhogy lehet, hogy egy Judgmentet fogom inkább előnyben részesíteni a bolt helyett. Mondjuk ennek lehet, hogy az az oka, hogy eltaláltak a Keeperök egyszer-kétszer. Csináljuk még meg ezt itt. Milyen jól tettük. Visszakerültünk Isaac alap életerejére.
Spookyhead működik közben, amit ingyen kaptunk, ingyen természetesen megéri. Egy piros szívet nem minden esetben ér meg szerintem. De például most ők is jól megijedtek tőlünk. Au. Ez a rohadt nyomkövető könnyes szarházi. Bár lehet, hogy nem is ő talált el, igazából nem figyeltem egészen pontos legyek. Super Secret Room nem valószínű, hogy megtalálom. De talán ezzel megérné törődni, mert van rerollunk egyfelől, másfelől meg adhat habitet, vagy valami más pont, vagy hasznos dolgot. Reméljük, hogy úgy dönt, hogy ad is valamit. Igen, adott egy Nasdex-t, legalább a goldba már nem látjuk, és mondom, rerollolni tudom, tehát akár meg is érheti. Nem érte meg, de... most már így a jövőben nagyobb eséllyel kapunk könyvtárat, kiszedtük a Nasdex-et a Bolt Item Poolból, úgyhogy megért ezt 9 centet minden bizonnyal. Katakomba 2. Sajnos nem tudtunk Caves-t kapni, de nem vagyok túl bosszus emiatt. Másfélszor hát elég kéne legyen az ördög szobához, mármint hogy megkapjuk. Ami nagyon fontos lenne, ha Krampus van ott, akkor azért jó, ha nem, akkor meg azért. Mert itt nem tudtam volna megszökni. Könnyek és a pókok között. Úgyhogy már csak egy szolhartom van, kicsit jobban oda kéne figyelnem. Ezt megint nem tudom el, mert a Batrip akkor átejtjük magunkat bele a palánkon. Meh. Két Tiny Planet-es kör egymás után. Tudom, hogy valaki örülne neki, de... szerintem... most már így is jó esély van rá, hogy Guppy-k leszünk, tehát ha most Guppy-k is leszünk, meg Tiny Planet is lesz, akkor ez a kör egy az egyben olyan lesz, mint az előző, és annak nem sok értelme lenne. Apró különbség, hogy Isaac-kel vagyunk, nem Ádámmal, és apró különbség, hogy van kockánk, és van Magic Mushroom-unk. Gyere! Carrion Quint, jaj, de utálom. Szerintem szarabb, mint Bloat. Ezzel nem sokan fogtok egyet érteni. De Bloat kiszámítható legtöbbször. Nem nagyon függünk a random szám generátortól. Néha igen, éppen merre lő vagy ilyesmi, de... itt ez össze-vissza áll meg, össze-vissza tojik és össze-vissza mozog az első fázisban. Itt már sokkal kiszámíthatóbb, de ugyanolyan veszélyes ezért. Mert ha éppen rosszkor nő vissza a piros izé, akkor bizony tud olyan mozgást végezni, amivel össze tud téged zavarni, és simán eltalál. Nyilván egészet sebzett. Nem is tudtam. Aj, ne már! Sajnos a packnek ott kell maradnia. Nem volt rá esélye, meg tudom szerezni. Damage-ünk nagyszerű lesz, tehát azt hiszem azzal nem lesz probléma. Lockdown nem különösebben zavar. Ami zavar az, hogy simán grafik kellett volna, hogy legyünk most. Ugye az igaz, hogy az egyik ördögüzletet nem tudtuk volna elvinni, tehát hogyha helyet kapunk Guppy itemet, akkor nagyon mérges lettem volna. Tíz fölötti sebzés katakomba 2-re az tűrhető kategória. Na jó, nem az a rahat jó kategória, csak próbáltam elbagatelizálni a dolgot. El volt rá esély, kapunk egy Guppy itemet, nem így történt. Ó, na jó, ő van se tolni tud minket, úgyhogy
nem volt rá sok esélye, de azért nem voltam túl magabiztos. Itt meghaltam volna, nagyon bosszus lettem volna. Lényegében az életerő az, ami az egyetlen problémánk. Minden egyéb nagyon rendben van. Speed up annyi nem lenne rossz. Mondjuk szerintem éppen elég gyors vagyok, de... azért el tudnám fogadni, de van temperance kártyánk, és van-e halom, piros színünk erre-arra. Itt meg aztán még több. Éppen ezért van rá esély, hogy összeszedünk egy speed upot abból. Itt is elég hamar meghalhattunk volna. Ugye ők is egy egészet sebeznek. Vagy sebeztek volna, ha eltalálnak. Ez több szempontból is baj. Inkább azért, mert egy halom... halom... véradási lehetőséget vettem el magamtól. Jó, a dobozzal fogok maradni. Ha minden igaz. Itt rakom le a Temperance-t, hogyha esetleg Ivy Bag-et adna, akkor kettőt tudjam egyszerre újra generálni. De előbb megcsinálom a dobozt. Már csak azért is, mert a trinketeknek nagyon nagy lett a jelentősége, és a doboz ugye ad egy trinketet. Ami akár lehet egy jó trinket is. És azért, még ha nem is kapnék szólhártot a dobozból, még akkor is jó eséllyel meg tudnám csinálni ezt a szobát, anélkül, hogy meghalok. Persze azért fölveszem, az Eve Birdfoot nem váltotta be a hozzáfűzött reményeket. Mert egy borzalmas trinket. Még az is lehet, hogy itt hagyom, mert annyira haszontalan, sőt, inkább árt, mint használ. Immolation. Hova teleportál? Curse Room, azt hiszem. Nem, Item Room lett belőle valamiért. Fel nem fogom, hogy miért. Valóban így kéne működnie. Nem tudom. Na, menjünk be a boltba is, lehet, hogy Greed van ott, de... tudunk vele mit kezdeni szerintem, ha tényleg ő lesz. Ha nincs, akkor kaphatunk egy Compass-t, esetleg Habit-et, vagy 9 voltot. Ha 9 voltot kapunk, újra generálom a speed up-ot előbb. Ez valószínűleg megtérül. Neked megadok 5 centet. És te felrobbantalak. Jó, még több béradási lehetőség. Elég sok van, úgyhogy... picit csalódott leszek, hogy nem jön össze. Most az Ivy Bag-nek is örülnék. Kicsit legalább megszedjük magunkat pénzzel, az is hasznos lehet. De azért nyilvánvalóan a dupla újragenerálásnak örülnék a legjobban, vagy a Health plusz egy újragenerálásnak. Jó. Nézzük. Ez egész jól sikerült. A futi-futi. Sőt, ez tulajdonképpen ideálisan sikerült. Ez a legpontosabb megfogalmazás. Ennél sokkal jobb nem lehetett volna. Mondom, talán akkor a health tapot kapok, és a másik helyet generálok Mitre-t. De... nem érdekes, ez így. Ez így pont jó volt. Úgyhogy ilyen következő szint, ami reméltek nem Excel. Nem, ez egy Necropolis 1, ami egyrészt bosszantó, másrészt... legalább halovány reményünk maradt az ördög szobára.
Ív madárláb, segíts! Csak benned bízom, a lófaszt. Ha rajta múlna az életem, már rég meghalnék, vagy rég meghaltam volna. Bele knockbackeltem magamba és elvesztettem a Soul Heart-ot, amit utána egyből vissza is kapok, úgyhogy... Nem para. Ez Zsák utca. Ami kicsit bosszantó. Mert így biztosan fogok pirolt bukni, nincs mit újra generálnom. Megvan a boss. Pici öröm. Ó, kapunk egy húnit. Ha már lemondtam egy repülő itemről a Lord of the Pit személyében, most kapok egy másikat, ami úgy, ami le fogok mondani. Pici esélyünk van, mondom, az ördög szobára, ha megkapjuk, akkor... Akkor meg nagyobb esélyünk van a gapba válni. Ott az ördög szoba, rendben van. Mumsnál fontosabb vagy a Gapi. Tökéletes. Ez tökéletes volt. Szeretnék előbb meghalni, ha lehetséges. Mielőtt fölveszem a Soul Heart-ot. Valaki megölne? Tudom, fura kérés, de... Meg akarok halni. Ölj meg! Köszönöm a szívességet. Elkezdődik a kulcsmizéria, de... Azt hiszem nem árulok el nagy titkot vele, hogy itt valami hatalmas bakinak kéne történnie, hogy ne nyerjünk ma. Mindenesetre már nem lesz ugyanolyan, mint az előző kör, mert most van Mom's Knife-unk. Remélkedtem benne, hogy összejön megint egy jó kis health up. Wow. Nem tettétek a dolgotokat, legyek. Nem ahogy a madárlábnak kell helyettetek végezni a munkáját. Vagy a munkát. Pedig úgy tűnik. Hogy lefitymáltam. Milyen indokolatlanul. Jó, oké. Teljesen őszinte legyek. Időnként hasznos tud lenni például ilyen esetekben, amikor zombit kell ölni. Ami lovag, de nekem zombi. De legtöbbször csak árt, például Isaac-nél. Vagy Blue Baby-nél. Ahol csak arra jó, hogy... Oh, small rock. Itt se volt elég sebzésem. Szóval ahol csak arra jó, hogy Isaac többet lő rád, és amúgy semmi egyéb haszna nincsen. Ahogy nézem, valami 50 fölött van már sebzésem. Alakul. Ez megint egy tipikus baszott OP Isaac kör lesz. Elnézést a vulgaritásért, de olyankor indokoltnak érzem, beszélgethetünk erről egy picit, hogy tulajdonképpen mivel a probléma is mikor elfogadott. Érdekes gondolatok jutnak ki erről eszembe. Tehát, amikor nem ez határozza meg a beszédedet, és nem minden másik mondatban szerepel, hanem csak tényleg akkor szerepel, hogyha valamit ki akarsz hangsúlyozni, vagy éppen valami nagyon ritka, történik valami nagyon különleges. Mit tudom én, bevered a lábujjadat az asztal sarkába, vagy ilyesmi. Vagy éppen kapsz valami nagyon jó ajándékot, aminek örülsz. Tehát amikor nem meghatározza a beszédedet, hanem kifejezetten színesíti azt, kicsit ambivalenciával élve, mert hát a káromkodás hogy tudja színesíteni a beszédet. Amikor valamit kiemel, kihangsúlyoz, akkor szerintem indokolt.
És most ezt nem mutassátok meg megint a szüleiteknek. El fognak tiltani. Nem azt mondom, hogy nem káromkádásra boostítalak titeket, hanem arra szeretnék kiukadni, hogy nagyon nagyon rossz az, amikor ez határozza meg valakinek a mondandóját, de nagyon rossz viszont az is, hogyha úgy kezeljük ezt, mint hogyha valami emberiség ellen elkövetett büntet lenne. Tehát nem szabad a ló másik oldalán találni magunkat. Jól kell kommunikálni az ezzel kapcsolatos felmerülő kérdéseket. Kicsit olyan, mint a marihuána, hogy arról is valami borzalmasan rossz a kommunikáció, és mindenkinek valami tévképzet alakul ki róla a fejében. Tehát, na most meg káromkodás mellett drogozásra is bíztatlak benneteket. Tényleg el fognak tiltani tőlem. Szóval nem arról van szó, hogy azt mondom, hogy káromkodjatok egész nap. Arra szeretnék kiukadni, hogyha tényleg külön megéri káromkodni, hogyha ilyen furcsa kifejezéssel élhetek. Tehát, hogyha valóban csak az a szerepe, hogy kihangsúlyozzon, vagy valamit, vagy éppen valami hatást szeretnél elérni, valami komolyabb hatást, akkor időnként úgy érzem, hogy jogos és indokolt. Persze a magyar ember nagyon hajlamos átesni a ló túlsó oldalára, és azért, mert néhány Hollywoodi filmben elhangzik egy-egy fuck, akkor azt hiszi, hogy neki már minden harmadik szavának az kell lennie, persze magyarul. Na ez a másik véglet. A régebbi Hollywoodi filmekben tényleg csak az volt a szerepük, hogy kihangsúlyozzanak, illetve hát érdekesebbé tegyenek valamit. Vagy hangsúlyosabbá, hogy még egyszer ezzel a szóval éljek, ami most már túl sokszor szerepel, azt hiszem, ebben a mondandóban. Tehát a lényeg az, hogy bizonyos helyzetekben, ha indokolt, szerintem nem bűn. Nem is kifejezett erény, de attól még nem rossz ember valaki. Mert időnként elereszt egy-egy bazmeget. Persze csak egy, ha már káromkodásban is csak egyet ismer, az már baj. Tehát a South Park kifejezéssel élve néha elereszteni egy-egy bazmeget az nem probléma. Csak lényeg, hogy ne legyen belőle túl sok. És ezzel ne amortizáljuk le a saját anyanyelvünket nyílméreg béka kommunikációs szintjére. Tudom, hogy várattam volna vele, de nincs mit újra generálni. Ugyanez egy full charge-ot is ad a 9 volt, amellett, hogy a három szoba helyett két szobánként fog a D6 újra tölteni. De ti is elmondhatjátok a véleményeteket, hogy mit gondoltok erről. Valóban vannak-e helyzetek, amikor indokolt, vagy teljesen mellőznünk kellene a nyelvünkből kitörölni. Valaki szerint, ezzel mondjuk nem értek egyet, de valaki szerint ezek a szavak ugyanolyan szavak, mint az összes többi. Nem kell különös kezelésben, vagy különös figyelemben részesíteni őket. Egy dolgunk van, hogy használjuk. Ez szerintem teljesen téves. Tehát egy kupac fekália is hasonlít egy svájci csokira ránézésre, de azért van különbség, nem kevés. Tehát nyilván szavak között is van különbség, ez elég nagy marhasság, hogy az egyik ugyanolyan, mint a másik. Csak azért, mert szavak. Szerintem ez tartozik a rossz kommunikáció közé. Ez a megnyilvánulás. Ez egy félreértés. A szavak nem ugyanazok, tehát aki ezt gondolja, az szerintem tévúton jár. Szavak igenis tudnak ártani és adott helyzetben. Vagy kárt okozni. Még akkor is, hogyha tényleg csak szavak. Nem szabad elbagatelizálni ezt a dolgot, ez a második bloodbagünk, a szinte mi van itt? Szóval nem szabad elbagatelizálni ezt a dolgot, viszont nem szabad
úgy sem be, úgy venni, hogy ez a sátán találmánya. Nem, ezeket nem szavakat is ugyanúgy emberek találták ki, ebben van igazuk. Azoknak az embereknek, akik ezt állítják. Ezek is emberek által alkotott szavak. Mondhatni, ugyanúgy alkodottak meg, ilyen szó nincsen. Szóval ugyanúgy lettek kitalálva, mint akármelyik másik szavunk. Persze nyilván vannak különbségek a téren, hogy most külső szó, tehát jövevény szó, vagy a saját ősi szavaink, stb. De valóban csak szavak, de tényleg nem szabad úgy viselkedni, hogy ez természetes, hogy mindenkinek, vagy valakinek minden második szava egy kötőszó, egy B-betűs kötőszó. Ez nem normális, és nem is kéne ezt a magatartás formát követni. De mondom, szerintem nem kell teljesen mellőzni a szótárunkból. Na, most, hogy ezt kiveséztük, csak még annyira visszatérő, szerintem az beszél belőlem, hogy rendkívül vonzódom az amerikai kultúrához, a kultúrához, nem a kultúrálatlansághoz. Tehát a kultúra részükhöz nagyon vonzódom, mint tehát filmek, stb. És valószínűleg az beszél belőlem, hogy ők is valami hasonlót vallanak. Bár náluk ugye nem olyan széles a paletta káromkodások terén, van 2-3, aztán kész, abból meg 1-2-t használnak rendszeresen, vagy rendszeresebben. Tehát nekik is valami hasonló gondolat fogalmazódott meg a fejükben, legalábbis az értelmesebbüknek. Csak kulcsért játszottam, de meguntam. Azt hiszem, nincs szükségünk már kulcsokra. Tulajdonképpen rendkívül jó körünk van ma is. De hát már meg se lepődöm rajta. Mostában visszatért a mázli. Volt az a kényes kör, ami nem volt győzelem mostanában, de az tulajdonképpen csak rajta múlt, hogy nem nyertük meg. Aztán volt a meg is kör, azt megnyertük. Volt az Ádámos kör, azt is, úgyhogy nem panaszkodhatom. Rendkívül betegül nézünk ki már megint. Ezt csak úgy megjegyeztem. Szeretem nézegetni ice-eket, hogy néz ki az adott itemek hatására. Ez egyre durvább lesz ma is. Már megint azt nem nyitjuk ki. Halom champion ellenfél, de nem képesek kulcsot dobni. Még több légy, mert eddig is alig volt. Bosszunk is megvan. Azt megint nem nyitjuk ki. A bosszunk nem más, mint Skrullex, aki egyből rámugrik. Jó. Nincs polaroidunk, de nincs szükségem piros szívekre. Van mitrünk. Range up teljesen haszontalan, hogy a késével régebben terjedtek olyan pletykák és olyan elméletek, miszerint a range up az damage up az anya késével, de ez végül is hivatalosan cáfolva lett. A forráskód ismeretében bizton állíthatjuk, hogy a range up semmit nem csinál a anya késsel. Persze nem tudom, hogy aki kitalálta ezt, az látott-e vala a spider módot és kapcsolta vala a damage kijelzésbe. Egyértelműen semmi változás nem történik, hogyha felveszel range up-ot anyakésével, ugyanannyit fogsz sebezni, mint annak előtte. Full health nagyon hasznos. Kaldot cipelgetem magammal, nem tudom miért, valószínűleg azért, mert nincs másik. Megvan a 4 kulcs. Tudom, hogy már rég visszamettem volna újra generálni, és aztán visszajönni, még egy charge-ot szerezni, de egy újra generálást szeretnék csak mindössze.
aztán haladni tovább, mert egyet kinyitok, kár volt, többet nem. Csak abban bízom, hogy a champion ellenfelekből majd összeszedünk annyi kulcsot, amennyire szükségünk lesz, de itt is van vagy 4 aranyláda, és egyiket sem tudom kinyitni. Illetve 3-at ki tudnék belőle nyitni, de valószínűleg jó eséllyel nem térülne meg. Aj, fölvettem volna, mert nincs polaroid, ahogy ezt az előbb mondtam, de nem különösebben érdekel. Igazából nem is tudom, mit akartam volna abból azon fölvenni. Jesus Juice pentagram már megvan. Squeeze it talán, de csak is kizárólag a Soul Heart miatt. Újra generálhatjuk, ha már erre járunk. Egyik haszontalan itemet követi a másik. Ilyen esetben mind a kettő az volt, tehát effektíve haszontalan. Értem ez alatt, hogy nem csinál semmit. Sem a shot speed up, sem a range up. Anya késével. Nem is tudom, hogy milyen itemet kaphatnék még onnan, amit szívesen felvennék. A doboz is megvan már. Health up nem különösebben vonz most. Tudom, hogy nem lenne jelentősége, csak egyel több sebzést bírnék el, tehát effektíven jobban jönnék ki belőle, hogyha fölvenném, mint ha otthagyom, de nem hiszem, hogy ezen múlik bármi is. Bocsássatok meg túlzott magabiztosságomat, de ez megint egy olyan kör, ami tulajdonképpen garantál győzelem. Nem kis mázlimnak köszönhetően. Megvan új fent a 4 kulcs. Menjünk azért generáljuk újra. Ha ugye kifogy a pool, akkor az item room poolból húz itemet, ha minden igaz. Ami... ez damage up. És még jobban nézünk ki. Egyszer eltaláltak, de egy életerővel több is van, tehát nem nagyon... Nem változott az életerőnk. A Blood Oath-ból elvett egy picit damage-et. Nem tudom, hogy mennyit vett el és mennyit adott hozzá a meat. Lehet, hogy még rosszabbul is jártam. Ez a legfőbb oka az, annak, hogy miért nem vonzanak ma az health up-ok, vagy miért nem vonzottak. Összintén szóval fogalmam sincs, hogy mennyi damage-em volt. Most van 61, ezt tudom, ami bőven sok. Nemrég, azt hiszem a 30. részben volt 100 anyakéses sebzésem, Polyphemus nélkül. Ami valószínűleg most sem nagyon valószínű, hogy meg fogom kapni. Kéne hozzá a heavy-t, amit már nem túl valószínű, hogy megszerzek ma. Ja, van Mr. Megánk, jó. Remek, nehéz boss volt ez is. Hol lennék, ha boss lennék? Valószínűleg... nem tudom eldönteni, mert ezekben sosem voltam jó. Hagyj békén. Spooky head. Eternal heart. Na, nincs rá szükség. Itt még kaphatok olyan itemet, amit szeretnék. Spider bite például. Ne, ez egy halom pénz. Mennyi volt ez? 19? Rengeteg. Ördögtől még nem kaptuk meg a Money Equals Power, szóval van olyan item az ördögtől, amit szívesen elvinnék. Hát, ha már erre járok, megnézem ezt az alsó endroomot is. Nem volt rá sok esély, hogy van ott valami érdekes. Egy Curse Room akár lehetett volna érdekes. Amúgy nem olyan haszontalan ez a Cold kártya. Mert szerintem a lassítása alatt megöljük Ice-eket. Szuper OP-k vagyunk már megint. Curse Room. Jó, hát az előbb azt mondta, hogy szívesen bemennék a Curse Room-ba, akkor most meg is fogom tenni. Szerintem bőven sok életerőm van hozzá. Ma megkaptuk mind a 4 Guppy itemet, igazán van? Guppy mancsa, Guppy fejével kezdtünk, Nanla és Guppy farka.
Kapi mindenek előtt. Vagy mindenek fölött. Gapi überall lesz. Megint az utolsó helyen lesz a boss. Valakit ez meglep. Ezért mondtam, hogy championokba bízom, most két kulcsot is adtak. Daryl, valószínűleg jobb lesz. Lehet, hogy jobb lenne később, a franc tudja. Wow. Na nézzük ezt az orbitálisan jó sebzést. Majdnem 70, az már jó. Simán letankoltuk Isaac-et. Visszamegyek a cold kártyámért. Nem... Nincs messze szerencsére. És irány sehol. Hol lennék, ha boss lennék, merül fel most is a kérdés bennem. Death. Death vagy cold. Lényegtelen tulajdonképpen. Oké. Okay. Most már nyitnék ki aranyládát itt is, ha lenne. Hetet már valószínűleg kapok a ládában, még akkor is, hogyha lehet, hogy kipucolom teljesen, bár ezt még nem tudom. Görszönbe bemegyek megint, bár... A Pact-et még megkaphatjuk onnan. Ugye Pact az volt ördögnél, csak nem tudtam megvenni, mert három kék szívért adta. Markot már megvettem, Bloodot megvettem. Brother Bobby, Brimstone. A Mumsy felülírja a Brimstone tudtommal. Hát itt fogok egy kicsit még körözni. Mégiscsak ki tudunk magunknak pörgetni egy Money Equals Power-t. Ha minden jól megy. Akár. Egy Soul Heart-omba kerül egy újra generálás. Legalább, hogyha nem találnak el a szobában, ahol megszerzem a charge-ot. De van rengeteg. Amíg meg nem jelennek, addig én nyugodtan mászkálok Curse Room-okba. Jó, ez az újra generálás már kettőbe fog kerülni. Jó, nem szóltam. Golem főpróba. Ez nem lesz nehéz. Ó! Jobban merült fel bennetek a kérdés, hogy miért toltam át, hát a damage up miatt, a Blood Oath kapcsán. Tényleg már csak a Money Equals Power kéne. Jó ez is. Tökéletes. Atya úristen, mekkorák vagyunk. Ez egy Magic Mushroom, egy Whore of Babylon, Active Whore of Babylon, és egy Odd Mushroom. Fett Odd Mushroom. Sátán második fázis nagyon nehéz lesz. Ahogy nézem, ez egy tökéletes sátán volt. Erkó nem találta el, értem ez alatt. Nem volt túl nagy kihívás, nem arról van szó. Hát te jöhetsz. Ilyenkor a kamikázi fly-ok is gyorsabban köröznek, elég fura. Ott van 8. Most is nagy kérdés, hogy meg lesz-e a 100. Jobban nézünk ki, mint akkor, amikor... bár a fene tudja. Jobban nézünk ki, mint akkor, amikor nagy zöld levegő fejek voltunk. Döntsétek el ti ezt is. Nem tudok dönteni, szerintem... Ez is az is nagyon beteg volt. Amúgy kétharmad Tami akarom mondani, bár most már Tamival nem fogunk változni. Mert itt már nem a Láda item poolból kapsz itemeket. Hanem a rendes item szoba item poolból. Tehát itt már elvileg Tami itemek nem lehetnének ládákban. Float volt. Tudom felvetni a virust.
nem veszek föl semmit, ami nem Polyphemus. Vagy Maxis Head. Bár a Maxis Head most annyira nem jó, mert a Damage Source-ja nem stackkel össze. Aztán elvihetem, mert eltolom a következő szobában, vagy az utániban. Szóval a Maxis Head Damage Source-ja nem stackkel össze a Magic Mushroom Damage Source-jával. Tehát szinte semennyi damage-et nem ad. Effektíve. A Maxis Head. Azt tudom micsoda, a nyomkövetőkönyv, tehát már nem nyomkövetőkönyv, na hogy mondjam, az a Spoonbender, hanem tudod irányítani a könnyedet, hogy hol legyen a szobában. Én próbáltam vele játszani, esélytelen volt, tehát meghaltam a második szobában körülbelül. Nagyon fura, inkább úgy mondom. Nem tudom, a késével hogy működik. Lehet, hogy körbe-körbe tudna menni a szobában. Na, vegyük fel a legfeljebb két másik itemet generálok újra. Egy próbát megérhet. Ludovico technik. Wow. Milyen jól tettem, hogy fölvettem. Valódi bumerang. Bár most kevesebbet sebez. Sajnos így nem lesz meg a 100. Most olyan, mintha magunknál tartva böbdösnénk az ellenfelet. De ilyet még nem láttunk, tehát mindenképpen megérte szerintem. Ebből a szempontból fölvenni. A Lard az egy nagy damage down lenne most. A Rage-et elvihettem volna, de mondom. Ami nem polifém, azt a szezen túl nem veszem föl. A Ludovico technikát is csak azért vettem föl, mert borzasztó ritka. Egyfelől. Másfelől, mit látjátok, elég nagy fán. Főleg a statikus bosszok ellen. Csak berakott középre a kést. És utána már csak dodge-olsz. Tulajdonképpen erről szól. Tehát olyan késével egész jó, mondom, sima, könnyel, nem tudtam rendesen kezelni. Ez azt hiszem, ez már valami továbbfejlesztett bumerang. Bumerang 2.0. Nem csak, hogy eldobod és visszajön, hanem eldobod, irányítod, aztán majd visszajön, amikor akarod. Fogynak a szobák, nem túl sok riolom van már. Az, hogy ez egy nagy damage down, tulajdonképpen, attól eltekintve nagyon fán mondom, és szerintem ettől féltelenül nem lesz probléma. Azzal kapcsolatban nyerünk-e ma, vagy nem, ez bid lesz, tehát... Ha meg sem mozdulok Blue Baby-n, csak berakom középre a kést, ez akkor is mind lesz. Nem nagyon idézünk legyeket, ha jól látom, tehát tulajdonképpen Gapit tarkon lőttük bele. A Ludovico technikkel. Ével csak akkor idézel legyeket, hogyha eldobod a kést, beleáll, és beleáll valamibe. Minusz két szóhárt, nem igazán bosszant. Van még rengeteg. Még, ha jó mázlink van, akkor ezen kívül még egy reroll lesz. Ha nincs mázlink, akkor nem lesz. Azt hiszem, Mom Snipe Technology-t is fölülírja. Lehet, hogy az a Technology 2 volt, azt nem, azzal működik egyszerre, ha minden igaz. Homing Bombs. És van ellenfél. Isten óvja apa lábát. Ennyi rohadt itemet már, és egyik sem Polyphemus. Nagyon rég láttam azt a nagy csillogó szemet. De nélküle is folyton hozzuk a meccseinket, mert anélkül is rengeteg mázlink van. Ahogy nézem, hát ezt bevihetném Blue Baby-re. Teljesen mindegy. Úgyis beállok az egyik sarokba, aztán középre jöntöm a kést, és ásítok egy jó nagyot. A
Megterhelő. Nagyon megterhelő ez a boss. Elengedtem konkrétan a billentyűzetet. Oké, ezt megnyertük. Bármilyen meglepő. Beharangoztam már a Wumban, hogy ezt meg fogjuk nyerni. Sajnálom, hogy lelőttem a poén. Köszönöm a figyelmet, srácok! Írjátok meg a véleményeteket, tudjátok, hogy kíváncsi vagyok rá arról, amiről beszéltünk. Két dologgal kapcsolatban is. Egyik Isaac, másik más téma. Szóval, viszlát legközelebb, sziasztok!